édesapám az unalmas téli éjszakákon faragott, édesanyám pedig kézi munkázott. Ott a falu ilyen túl nagy lehetőség nem volt, ezért is próbáltam talán a kézügyesség felé hajlani és alkotni valami kis dolgot, mindig reszelgetni, csiszolgatni, de Isten igazából akkor jelentkezett, amikor az első tiszti beosztásom volt a Száron, láttam a katonáimat, hogy miket csinálnak. Eiffel-torony, cérnakép, különféle más apróságokat készítettek az unalmas idejükbe, tehát a szolgálaton kívüli idejükbe. Maga az Eiffel-torony 3 részből állt, ami azt jelentette, hogy megvolt az alsó része elkészítve, mind a 4 oldala, a középső felépítmény része szintén 4 oldalból, majd a felső része a 4 oldalból, és ez összeragasztásra került, és a legvégén egy egyszerű kis tetőzet lett készítve rá. És ahogy a kézügyességem változott, fejlődött, úgy kialakultak egyre fejlettebb, egyre kreatívabb műveim. Ezután készítettem el tulajdonképpen egy nagy ugrással, egy időugrással 20-25 év után ezt a hajót, mivel ilyen hajó a valóságban nem igazán fellelhető, így én úgy gondoltam, hogy ezen a hajón többféle eszközt és alapanyagot helyezek el, így megtalálható rajta a hajóágyú, illetve a lőporos hordó, a vasmacska, a makett körbe, bármi beletartozik, amit te kigondoltál. Legyen az most egy szoborhoz hasonlító valami, legyen egy autó, egy repülő, egy bármilyen eszköz, vagy egy épület, tök mindegy, hogy mire gondolsz, azt megvalósítod, te átgondolod, azt te lerajzolod, ha szükséges, vagy képről, amire én már eljutottam addig a szintig, hogy most már képről dolgozok. Gyakorlatilag a te alkotásod, a te műved, egy önálló dolog, amit létrehoztál és megalkottál. A munkáimban megláttam egy naptárat, amelyen a Neuschwansteini kastély szerepelt, és úgy gondoltam, hogy ez elég nagy kihívás lesz, és el fogom készíteni. Egy levelet írtam a Neuschwansteini kastély tulajdonosának, hogy prospektusokat küldjön nekem, amelyről el fogom tudni majd készíteni. Mivel ez már egy bonyolult, jóval bonyolultabb szerkezetű és összetételű makett, így ez nem 1-2 hetes munka volt, hanem ez egy jó 2 évbe tellett, mire ezt el tudtam készíteni. Tekintettel arra, hogy a 8. emeleten vagyunk, emeletes házba, nincs műhely, nincs semmi, gyakorlatilag ennélkül kelljen megvalósítani ezeket a dolgokat, amiket megmutattál is az interjúban is szerepel, szóval ez a nagy dolog. Tehát szinte a semmiből létrehozni semmi szerszámmal, vagy olyan szerszámmal, amit én csináltam, én alkottam, és ebből létrehozni, ez a nagy dolog, és ez volt a nehézségnek, nincs esztergagép, fúrógép, nincsenek olyan szerszámok, ami állványos fúrógép, csak az egy szem, kicsike kis fúrógép, ami csiszoló, fúró, és ezzel kell dolgozni. Tekintettel arra, hogy a fiúkat, férfiakat érdeklik az autók, és az autó mindenkinek a szíve csücske, ezért úgy gondoltam, hogy elkészítek egy autót is. Az autó MDF fából készült, javarészt. Használtam fel ide még szőnyegdarabokat, illetve tükördarabokat, ugyanúgy alapanyagként tekintető rá a fogpiszkáló, a különféle kis fémlap, vagy netántán a sziloplasztos doboz, amely a kerekeit alkotja, vagy netántán az átlátszó műanyag lap, amely a reflektort, illetve a foncsort adja a lámpájához. Hát olyan dolgokra voltam már képes, amire nem is gondoltam volna, hogy előtérbe kerül, és ki tudom hozni magamból. Tehát ez a műveknek, a maketteknek a készenléte, megvalósulása, az elkészülte olyan belső örömmel tölt el, ami szinte leírhatatlan, hogy ezt most te csináltad, és ezt mások is úgy veszik, hogy Uramisten, tehát ilyet lehet csinálni kézi erővel, kézi munkával, szerszámok nélkül, minden nélkül, lenyűgöző. Roxworth
varázsló és boszorkányképző iskola. Ez az egyik legnagyobb munkám tulajdonképpen, mivel megláttam ezt a kastélyt, ezt a kastélynak nevezett iskolát, annyira megtetszett, hogy úgy gondoltam, hogy el fogom készíteni. Egy igen nagy munka volt. Közel 3 évig tartott ennek az elkészítése, már maga csak a rajznak az elkészítése, rajzoknak az elkészítése fél éves munkát vett igénybe, amely a filmnek a megállításával, abból történő kifényképezéssel kezdődött. Az első részétől a 7. részéig minden megtalálható rajta. Természetesen a való életben csak a főépítmények, az étterem rész, a nagytorony rész, illetve a hátsó híd található meg Angliában. A többi épület az mind fikció, tulajdonképpen a számítógépes jelenet. Az elkészítésénél az internetet, a különféle rajzokat, képeket hívtam segítségül, és így tudtam elkészíteni úgy, hogy viszonylag élethű legyen. A pikantériája ennek a sárkányszobornak az, hogy mindenféle olyan anyagot igénybe vettem az elkészítéséhez, ami a háztartásban megtalálható. Az alapját habszivacs képezte, kemény kartonpapír az oldala, és kuriózumként említhető a szarva, amely fogkeféből készült, abból csiszoltam ki, abból reszeltem ki. A sárkánynak a szárnya szintén egy kuriózum alapanyag, amely nem más, mint tulajdonképpen esernyőnek a szövete. A másik, ami a sárkánynak a fogát illeti, ez nem más, mint rózsabokornak a tüskéje. Az, hogy egy anyagot meg kellett tanulni, el kellett sajátítani, ez a kreativitás és ez a gondolkodásmód, amit alkalmaztam a makettek készítésénél, a tanulásban rettentő sokat segített. A családi életbe is segített, mert jobban összehozott a család. Segítettek a gyermekeim, feleségem is bekapcsolódott, és már nem az elkészítésbe, hanem a türelmességbe, hogy nagyobb türelmet, pedig nekem is azért néha elszakadt a cérnám, és mégis ők voltak, akik azért tartották benne, főleg a Minas Tirithnél, aminél már a fele úton majdnem feladtam, mert annyira, hát most csúnyán hangzik, de unalmas volt a sok reszelés, de mégis meghozta a gyümölcsét, és a család segített ebben. A Minas Tirith az eddigi makettezésemnek a főműve tulajdonképpen. Elmondhatom azt, hogy ez volt az a makett, ami a legjobban igénybe vett, a legnagyobb türelmet, a legnagyobb megértést igényelte. A filmen, amikor láttam, nem is tűnt fel ez a sziklakastély, hogy ilyen gyönyörű. Megnéztem, hogy 3-szor, 4-szer, 5-ször a Gyűrűk urából, ugye a Király visszatér című jelenetből ezt a sziklakastélyt, és annyira megtetszett, hogy úgy gondoltam, hogy mégiscsak el fogom készíteni. Nincs 2 egyforma épület a Minas Tirithen, és hát, hogyha jól számoltam, közel 500 épületet, illetve félépítményt tartalmaz. Most elképzelhető, hogy ez a közel 500 építmény gyakorlatilag építményenként átlagban 6-8 ablakot, valamelyiken közel 20 ablak van, ezt az épületegyüttest megcsinálni és kireszelni rettentő nagy munka. Hosszadalmas munka volt. A 3 évből 2 évet vett igénybe, az 1 évet az a tervezés, a rajzolás, az előkészítést vitt el. Gyakorlatilag mindenkit arra tudnék ösztönözni, buzdítani, hogyha valakiben van csak egy picike kis szikra,
egy picike kis alkotni vágyás, akkor álljon neki és csináljon. A gondolatvilágod, a gondolatmeneted teljesen más lesz. Tehát egészen más szemszögből fogod látni a világot, egészen máshogy fogod értékelni az életnek az értelmét, a gondolatmenetedet, a másokhoz való viszonyt, az anyaghoz való viszonyt, és elfelejted azokat a dolgokat, vagy nem veszel tudomást azokról a dolgokról, ami negatívan hat a fiatalokra általában az állandó mobiltelefonozás nyomor. Az is kell, vagy netántán a káros szenvedélyek. Ezt most hagyd ne fejtsem ki, de nagyon-nagyon sokat segít abba, hogy egészen más életet élj, mint amikor nincs célod, nincs üzenete az életednek, nincs tartalma az életednek. Ez megtölti más irányba.